estoy enamorado y desarmado junto. Épp téged kereslek. Engem? Hogy voltál képes így elárulni? Miről beszélsz? Mi ütött bele? Ne játsz a hülyét! Tudom, hogy Alonso szeretője vagy. Na hát, itt aztán villámgyorsan terjednek a hírek. De miért buktál ki ennyire? Azt mondtad, már nem érdekel Alonso, sőt, el akarsz válni tőle. De akkor is a férjem volt, amikor kikezdtél vele a saját otthonomban, az én férjem. Igen, így volt, és akkor mi van? Hogy lehetsz ennyire cinikus, hiszen a férjemről van szó, és rólad, a saját testvéremről. Alonso sosem volt igazi férjed. Még házas életet sem éltetek, mert te nem tudsz szenvedét ébreszteni a pasikban, Camilla. Ezt bizonyítja, hogy veled sosem teljesedhetett ki férfiként. Velem viszont annál inkább. Veled siker? Igen. És ettől érezzem rosszul magam? Képzeld, tökéletesen tudom, milyen érzéseket keltek egy férfiban. Igen, láttam, hogy mi tart melletted egy férfit. A szánalom és az érdek. Az egyetlen dolog, amit egy férfinak nyújthatsz, az a pénz, mert te semmit sem érsz, Camilla. Először megvásároltad Alonsót, de neki legalább volt stílusa. Most viszont beéredett sofőrrel is. Igazán mélyre süllyedtél, Camilla. Ereszel, Jimena, ereszel! Nem, nem! Ereszel! Nem! Szállj le rólam! Te akarsz! Szállj le rólam! Camilla! Most már érj! Jimena! Tűnj el innen! Hagyd pépén, Camilla! Szállj le rólam! Szállj le rólam, Camilla! Jimena! Hagyd már! Azt hittem, tudom, mire számíthatok tőled, de ezt sosem feltételeztem! Soha! Elég már a drámából, Camilla! Ne jázd itt nekem az áldozatot! Inkább légy hálás, mert Alonso hajlandó elválni, és ezt nekem köszönheted! Köszönöm szépen, hogy elcsábítottad a férjemet! Igazán köszönöm! Tudom, hogy előbb-utóbb úgyis kimutatod a fogadfehérjét! És hogy ledobod a nagylelkű testvér állarcát! Tudtam én, hogy ez nem fog sokáig tartani! Figyelj! Már annyi mindent eltűrtem neked, Jimena! Megloptál! Meghamisítottad az aláírásomat, de ezzel betelt a pohár! Pakolj össze és tűnj el a birtokról! Nem kell kétszer mondanod, mert már úgyis torkig! Torkig vagyok ezzel az egész porfészekkel és azzal, hogy minden nap el kell viseljelek téged! Neked eszem van bőr a képeden, Jimena! De semmivel sem vagy jobb, mint én! Hogy van képed hegyi beszédet tartani nekem, amiért Alonsoval vagyok együtt? Hogy? Miközben te a sofőrrel hegyek! Csak hogy én nem én a... Jó, hogy itt vagy, anya! Örülök, hogy mindent hallottál, mert végre megtudhatod, hogy a te imádott Camillád közel sem olyan tökéletes és erkölcsös lány! Nem, anya! Itt most nem erről van szó! Jimena! Alonso szeretője, anya! Elcsábította a férjemet! Pakold össze a holmidat és menj el erről a birtokról! Hát, látom! Látom! Már majdnem elfelejtettem, hogy itt Camilla Montelbe parancsol! Azt csinálsz, amit akarsz, mindegy, kin kell átgázolnod, vagy kitalázol meg! Hiszen itt már te vagy a tulajdonos, és bármit megtehetsz, nem igaz? De az biztosan bosszant, hogy nem voltál elég jó a férjednek. Ez még mindig fáj, igaz? Nagyon fáj. Sérti az önbecsülésed, hogy én igazi nő vagyok, míg te nem. Elég volt! Elegem van! Utoljára mondom, hogy pakolj